Szép jó napot nektek, kedves nézők és hangszórójavítás iránt kíváncsiskodók! A Smoking Electronic, illetve a Burning Electronic videóját látjátok. Ismét egy érdekességbe futottunk bele a hangszórójavítások kapcsán, mint ahogy már egy pár is szöveges Facebook és egyéb üzenetben ezt megszokhattátok. Jelen pillanatban egy érdekes anomáliára vetünk fényt, egész pontosan arra, hogy a márkás hangszórók is lehetnek gagyik. Ez itt egy Pioneer 16 centis hangszóró, ami látszólag egy koaxiális hangszóró, teljes mértékben lekövethető a típusjelzés, stb. Minden rajta, bár már higító egy kicsit így elcseszerintette a dolgot. Hát ott kezdődött az egész történet, hogy amikor ki akartuk szedni a középmagas konzolt, akkor abban egy műanyag bepattintós tengely volt, csak nem a megszokott csavaros rögzítés, mint ami rögzíti a hangszórókon a középkonzolt, hanem, hát nem tudom mennyire látszik, de megpróbálok belevilágítani a lámpával. A tengelynél ilyen fekete színű műanyag átpattintásával rögzítették a középmagas konzolt. Amit aztán utána ki is szedtem, itt most csak provizórikusan raktam bele ide a helyére, és akkor jött a nagy meglepetés. Ugye ilyenkor mit várunk egy koaxiális hangszórónál? Valahogy van egy bevezetés a koaxiális részhez, és az látja el ezt a hangszórónak csúfolt valamit energiával, hogy oda is menjen magas hang. Nos, itt még arra se vették a fáradtságot, hogy hangszórót építsenek a középkonzolba, hanem csak egész egyszerűen beépítettek egy ilyen műanyag ezüst színű valamit, és ugye nem nagyon látszik, csak részben, bár azért viszonylag jól rá lehet élesíteni. Itt láthatjátok. Úgy néz ki, mintha le lenne festve két kivezető szál, ami esetleg bemegy ide, és esetleg egy piezo lapos magassugárzóról lenne szó. De aztán, hogyha jobban megnézzük és figyelmesebben megnézzük, a beszorító résznél ott megáll ez a, hát látszólagosan drót lefestett valami. Vagyis kiderül az, hogy magában a hangszóróban sehol nincsen kivezetése. Most már le van festve itt a bevezető szál, szárad a ragasztó, hát nem a legszebb kivitelű mondjuk, szó se róla, de hát ez egy javított áru. Szóval a két bevezető száltól semmiféle másik bevezető szál nem megy a középmagas konzolhoz. Vagyis gyakorlatilag ez a középmagas konzol, amit itt a kezembe tartok, ez egy fake. Ez egy hamis konzol. Igazából csak dísznek van a hangszóróba benne. Úgyhogy ha valakinek van Pioneer TS61, hogy van? TSG 1745-je, ez a 16-17 centi körüli hangszórót írták így az adatlapjára, 17 centis, az igazából ne számítson nagy középmagas konzolra, vagy valami nagyon jó középmagas hangzásra. Itt ezzel a rendszerrel maximum azt próbálták pótolni, hogy a hangszórónak a membránja az műanyagból van, tehát az hoz valamennyi közepet és esetleg a magasnak az alját, de gyakorlatilag hát ez a csipogó utánzat, ez mindenre jó, csak magas hanglesugárzásra nem. Kicsit vakirgászom itt a fejemet, hogy atya úristen, már megint mit javítottunk. Na, sziasztok!